Szeretnék nektek elmesélni egy nagyon rövid történetet. Tegnap megtudtam, hogy meghalt Babicsek Bernát. Ismertem őt, nagyon-nagyon kedveltem. Teljesen letaglózott az ő halálhíre, és én ezt Pesten vendégségben voltunk, amikor megtudtam. Majd jöttünk haza, és pont a posztot készítettem elő, ugye a fényképet, és amit kiírtam, és abban a pillanatban megszólalt a rádióba egy zene, és Petivel mind a ketten lesokkolódtunk, mert tudtam, hogy ezzel ő üzent, és én most az ő tiszteletére szeretném megkérni Valentint, hogy énekelje el ezt a dalt, hogy ezzel búcsúzunk el Bernáttól, az Elmegyek című dallal, és hogy ezzel tisztelegjünk az ő emlékének. És köszönöm szépen, hogy itt voltatok velünk. Köszönöm nektek. Köszönöm. Egy kis patak mindig rohant, egyre csak énekel. Sziklafal útjába áll, s a dalnak így vége lett. Én is így lettem néma víztükör, mikor tőlem elmentél. Nekem többé már nem tündököl a nap, csak ha újra megjönnél. Elmegyek, elmegyek, milyen úton indulok, még nem tudom. Elhagyom az otthonom, még a jó barátoktól sem búcsúzom. Elmegyek, elmegyek, igen, megkereslek én, bármerre jársz. Nem tudom, hogy merre vagy, mégis úgy érzem, hogy engem egyre vársz. Vasárnap volt, vasárnap volt, amikor elhagytál. Nekem te nem, csak az a nap, vasárnap volt, meghalt már. Így jött el a halott vasárnap, mikor tőlem elmentél. Nekem többé már nem tündököl a nap, csak ha újra megjönnél. Elmegyek, elmegyek, milyen úton indulok, még nem tudom. Elhagyom az otthonom, még a jó barátoktól sem búcsúzom. Elmegyek, elmegyek, igen, megkereslek én, bármerre jársz. Nem tudom, hogy merre vagy, mégis úgy érzem, hogy engem egyre vársz. Elmegyek, ó, elmegyek, milyen úton indulok, még nem tudom. Elhagyom az otthonom, még a jó barátoktól sem búcsúzom. Elmegyek, elmegyek, igen, megkereslek én, bármerre jársz. Nem tudom, hogy merre vagy, mégis úgy érzem, hogy engem egyre vársz. Ezzel adóztunk Bernát
tiszteletére. Sajnos tragikus körülmények között vesztette az életét. Nagyon-nagyon jó ember volt, amit el tudok róla mondani, és hát borzasztóan sajnálom, hogy így alakult. Tegnap miután ez a dal szólt az autóba, és hát mind a ketten Petivel eléggé meghökkentünk. Utána, ahogy leállítottuk az autót, mert hazaérkeztünk, olyan, mintha morzéleket kopogtatott volna az autón belül le, és leutánoztuk ezt a morzélet mind a ketten, és utána ez abba maradt. És furcsa ez a világ így ebben élni, hogy minden nap ilyen jelenések, jelenségek vannak, de nagyon-nagyon hálás vagyok érte, és én akkor tudtam, hogy ezt a dalt ma fogom kérni Valentintől, hogy énekelje. Na most azt azért hozzáteszem, hogy kicsit óckodott tőle, de én azt mondom, hogy tökéletesen sikerült, és hálásan köszönöm ezt neked. Én köszönöm, hogy elénekelhettem neked is, Bernátnak is, mindannyiótoknak. Csak néhány szóval egészíteném ki, vagy tennék hozzá Katóéhoz, hogy nagyon-nagyon szép volt a mai este is. Voltak nagyon-nagyon megható pillanatok. Azt hiszem, hogy ez még megint órák kellenek, mire feldolgozzuk, meg én is személy szerint. De nagyon köszönöm, hogy itt lehettem veletek, végighallgathattam nagyon sok mindenkinek a történetét, és hogy énekeltem néhány dalt nektek. Remélem, hogy találkozunk még nem csak ilyen körülmények között online-ban, hanem egyébként majd élőben is. Ezt Kató majd elmondja, hogy egyébként tervezünk ilyen dolgokat. De azt gondolom, hogy ma is rengeteg csoda volt, és a legnagyobb csoda egyébként Kató. Köszönöm. Elképesztő, amit ő tud, és amit ő prezentál. Úgyhogy én már sokszor láttam, de mindig csak tátom a számot, és köszönöm a Jóistennek, hogy ismerhetem őt. Úgyhogy remélem, hogy találkozunk, még nagyon köszönöm, hogy itt lehettem. Maradok Valentin a gyémánt. A gyémánt szárnyakon. A gyémánt szárnyakon, aztán repülünk tovább.